A járványügyi korlátozások eltörlését követeli a Jobbik. A párt szerint az embereknek elegük van a korlátozásokból, és ideje, hogy a kormány felnőtt emberekként kezelje a választókat, akik el tudják dönteni, hogy felveszik-e az oltást vagy sem. Jakab Péterrel beszélgetünk. Iványi ügy, Horváth Csaba ügy. Jó estét kívánok. Jó, van mondani valója mindehez? Hát a rezsimek azok ilyenek, tehát akit ez meglep, az nem élte végig az elmúlt 12 évet. Az elmúlt 12 év arról szólt, hogy a jogállamiságot minden eszközzel leépíti ez a kormányzat, mindenkit megpróbálnak megfélemlíteni, Pegazust telepítenek, civileket, ellenzéki újságírókat, bárkit megfigyelnek, bárkivel szemben fellépnek, akár illegitim eszközökkel is, akik valamilyen módon kritizálni merészelik ezt a hatalmat. A rendszerváltásra van szükség. Kiépítettek egy pártállamot, 32 évvel ezelőtt azt mondták, hogy ezt le fogják bontani, akik ezt ígérték, most felépítettek egy újat. A valódi rendszerváltás ránk marad április 3-án. Mi erre a válasz az ellenzéknek? Horváth Csabával itt nem volt idő azt már végigbeszélni, de szerintem az fontos, hogy hát elég távolságtartóan állt ki mellette a pártja. Tehát ez a védje meg magát Horváth Csaba típusú kiállás. Miközben hát az egyik jelöltje az együttműködésnek. A politikus az persze mindig lehet egy szimbólum, nekünk mindenki mellett ki kell állni, akit ez a rezsim igaztalanul támad. Legyen az mozdonyvezető, legyen az pedagógus, eszméletlen büszke vagyok a pedagógus társadalomra, hogy sztrájkot vállaltak úgy, hogy egyébként a kormányzat fenyegette őket mindenféle következménnyel, és amikor a veszélyhelyzetre hivatkozva ellehetetlenítik a tanárok sztrájkhoz való jogát, akkor a tanártársadalom nem behúzta a kéziféket, hanem azt mondták, hogy akkor polgári engedetlenséget fognak fogadni, és innentől kezdve még nagyobb büszkeséget. Hát ez láthatóan megy végig az országon. Pontosan, és ezt kell nekünk megmutatni, hogy ettől vagyunk igazából nemzetiek, hogy mindenki mellett kiállunk, mindenkivel szolidaritást vállalunk, akit a rezsim megtámad, és a nemzet egészével tudjuk majd ezt a rezsimet lebontani április 3-a után. A mai járványügyi adatok után, azok ismeretében engem őszintén szóval meglepett a mai erős kiállása a járványügyi eljárásokkal szemben, és most nem a rendkívüli helyzetről beszélek, amit Orbán Viktor bevezetett, és ami most már idestova 2 éve tart, hanem konkrétan a maszkviselés és a hasonló olyan eljárások, amikkel kapcsolatban azt mondja, hogy ennek véget kell vetni. Szerte Európában erre a felismerésre jutnak. Nyugat-Európától egészen Lengyelországig, hogy fel kell oldani a járványügyi korlátozásokat, és nem a korlátozásokban van a megoldás, hanem a személyi felelősségvállalás hangsúlyozásában. Én azt gondolom, hogy meg kell nézni, hogy mennyire logikusak azok az intézkedések, amelyeket a kormány meghozott. Tehát itt mi most ketten maszk nélkül ülünk, de hogyha a környezetet megváltoztatjuk, és egy cukrászdában töltjük az időnket, és várjuk azt, hogy a dobostoltát hazavihetjük, akkor most fel kéne vennünk a maszkot. De ha úgy döntünk, hát, hogy csak én csak keze ügyében egy víz vagy pohár, mert az egy másik helyzet rögtön. Tehát, hogyha igen. Vagy ha közelebb lennénk egymáshoz, mert ugye most itt megvan a távolságtartás. Ezt a vizet hazaviszem, akkor kell a maszk. Ha úgy döntöm, hogy itt kinyitom és megiszom, akkor nem kell maszk. Hova tovább, ha elmegyek a moziba, akkor fel kell venni a maszkot. Hogyha Orbán Viktor évértékelőit akarja valaki meghallgatni, akkor oda meg nem kell maszk. Tehát kezdjük most már végre felnőtt emberként a magyar társadalmat. Mindenki el tudja dönteni az információk ismeretében, hogy beoltatja-e magát, avagy sem, felveszi a maszkot, avagy sem, elmegy egy rendezvényre, avagy sem. Valóban szabad országot akarunk, ahol a kormány nem kötelez, hanem gondoskodik, és legfőképp tudomásul veszi az állampolgárok szabad akaratból hozott döntését. Néhányat elkezdtek a kötelező oltásokkal kapcsolatban is a kampányt, hogy azt nem lehet sem szakmákra, sem egyes emberekre kiterjeszteni. Ehhez képest ugye szakmákon belül a kötelező oltást bevezették, és minthogyha lehető rosszul érzem, de a Mi Hazánk kampányával szembe akarna a Jobbik is egy hasonlót felmutatni, hogy nem kell a Mi Hazánkra szavazni akkor, hogyha valaki utálja az oltást. Hát a Mi Hazánk ilyen szempontból teljesen mindegy, hogy mit mond, mert azon az oldalon a Fidesz fújja a passzát szeret. Tehát a Mi Hazánk számtalan esetben úgy szavaz, hogy a Fidesz szavaz, ha az érdekeik azt fogják kívánni, akkor ebben a tekintetben is úgy fognak szavazni, hogy a Fidesz szavazott. Ismerem azt a közösséget, tőlünk loptak el a mandátumot, aki mandátumot lop, az bármit is, bármit meg fog tenni a hatalomért. Úgyhogy ott az a lényeg, hogy a Fidesz milyen irányban tereli a folyamatokat, és látjuk, hogy a védettség igazolványt át akarják majd május 1-ével alakítani oltási igazolványá. Tehát, hogyha valaki mondjuk beoltatja magát 3-szor vakcinával, esetleg kínai vakcinával, aminek a hatékonysága finoman szóval sem bizonyított, az előjogokat fog élvezni, aki meg átesett a betegségen és közpénz felhasználása nélkül, oltás nélkül szerzett védettséget, az viszont nem élvez előjogokat, holott lehet, hogy védettebb, mint az, aki beoltatta magát. Tehát innentől kezdve a védettségi igazolvány, vagy oltási igazolvány egy előszobája a kötelező oltás bevezetésének, és az oltás biznisznek, hiszen látjuk, hogy Szenegához képest, hogy nem egy offshore cég közbeiktatásával a magyar kormány dupláron vásárolja a kínai vakcinát. De akkor ezzel kapcsolatban két dolog. Az
egyik az az, hogy a szakemberek szerint az oltás az kell. Tehát az megvéd valóban. Mint egyébként a maszk használat is megvéd. Persze mindenki maga eldöntheti, hogy mit vállal ebből és mit nem, de alapvetően ez védettséget ad. Ez az egyik kérdésem, hogy ezzel hogy gazdálkodnának ezzel a helyzettel, hogyha a kormányra kerülnek. A másik, ugye igen, május 1-től az oltási igazolvány váltja fel a védettségének nevezett igazolvány, de hogyha kormányváltás lesz, az nem lesz? Semmiféle személyiségi jog korlátozó intézkedést nem tartunk indokoltnak. Így mondom, a védettségi kártyát sem, hiszen a védettségi kártya ebben a formájában sok mindenről szól, de a védettség. Ez egész Európában van. Ha az utazás miatt fontos valamiféle dokumentum kiállítás, akkor természetesen ezt meg kell tenni, de azt nem tartom elfogadhatónak, hogy Magyarországon védettségállapottól függetlenül különböztessünk meg embereket a tekintetben, hogy ki az, aki elmehet rendezvényre, ki az, aki nem mehet rendezvényre. Mindenki hozza meg a saját maga döntését, aki fél ettől a helyzettől, az hordjon maszkot, oltassa be magát, aki pedig úgy gondolja, hogy enélkül is tudja élni a mindennapét, az pedig tegyen az ellenkezőjét. Ez hatpárti elképzelés, vagy a Jobbik akarata? Hatpárti egyetértés van abban, hogy nem fog Magyarországon kötelezővé, nem lesz kötelező az oltás. És a védettségi igazolvány? Az ebből fakad, hogy nem fogjuk megkülönböztetni az állampolgárokat hátrányosan. Felnőtt emberekről van szó. Úgy hírlik, hogy holnap lesz a döntő pártelnöki megbeszélés arról, hogy hogyan lesz ez a listás kérdés, ami ugye most már karácsony óta, sőt talán már annál is korábbról húzódik, és muszáj lesz valamire jutniuk, mert hogy szombat a határidő, hogy a listát bemutassák. Meg lesz? A határidő a legjobb múzsa. Igen, ezt az írók szokták mondani, de ez azért nem annyira költői helyzet. Meg lesz a választók szempontjából totál érdektelen egyébként, hogy a lista vonatkozásában melyik párt hány mandátumot fog elhozni. Kormányváltás akkor lesz, hogyha a billegő körzeteket el tudjuk hozni. Én azért járom az országot, most is vidékről érkeztem, a Szelesfehér megye kis települését kapogtattuk végig, 500 fős településektől kezdve az 1500 fős településekig, hogy meglegyen a kormányváltás. Mert hogyha ezeket a billegő vidéki körzeteket nem hozzuk el, akkor beszélgethetünk listánkról. Teljesen mindegy, akkor nincs kormányváltás. Persze a lista az csak azért érdekes, hogy egyfajta rendet mutasson a hat párt között, hogy megállapodtunk, ez a névsor, és így gondoljuk. Ebből a szempontból érdekes. Ennél sokkal fontosabb az, hogy milyen vízióban tud megállapodni a hat párti sokaság kiegészülve Márki-Zay Péterrel. E tekintetben azt tudom mondani, hogy a közös program elkészült, az utolsó lektorálás van folyamatban Márki-Zay Péter részéről, ahogy ezt a munkát elvégzi, nyilvánosságra is fogjuk hozni. Sokkal fontosabb, mint az, hogy a listán melyik párt hány fővel képviseltetünk. Mi lesz, sorsolás lesz, vagy biztos, kezébe csapnak? Nem. Sorsolás komolytalan, nem sorsolunk, döntéseket hozunk. Rengeteg munkaóra után ezeket a döntéseket felelősségteljesen kell meghozni, és nem szerencsekerékkel. Elnök úr, köszönöm. Köszönöm szépen.